Na, sziasztok, én Máté vagyok, és itt van a hardcore rész folytatása, igen. Már elmentem a körről, ott álltam mentök, már átjöttem, és még azon gondolkozok, hogy az mi. Itt benne ritka, akkor a fekete bár. Haj meg. Na jó. Hús meg már nem kell, ágyam az már van, sisakot, mintha nem csináltam volna. Nem. Csináltam egy képernyőt. Hát nem is ezzel kéne szétvenni, lejteni a vadakat, hanem ezzel, mert ez hetet sebezik. Van-e már 4 bőrünk? Van. Csináljuk szerintem meg. Meg remélem, hogy még mindig nem adott sem egy bőrt. Furcsa, pedig mintha adtak volna. Most elkopottak. Nem tudom, még ez még. Adjál bőrt! Elkapott. Kézzel meg kell menni. Hé! Ne fuss! Úgyis erős kezem van. Úgy tudtátok, hogy a Steve az rohadt erős csákó. Mert ugye dupla V-vel tudsz sprintelni, és amúgy, ha teleszöltöd az inventoridat vassal, vagy milyen 64 vagy arany blokkal, és úgy még de mindenhol itt is, akkor simán tudsz még mindig sprintelni. Semmi. Ugyanúgy elbírja a Steve. Mert ugye nem is annyira gyenge ő. Ha valaki azt hinné, hogy ő gyenge. Olyan, mint egy rendes ember, csak kocka. Vagy négyzet. Ha olyan lapból lennénk, akkor. Mintha ilyen itt zöld, itt meg ilyen. Várj. Drop nincs. Igen. És amúgy 32 perces lesz talán ez a videó. Vagy 30, vagy 20, 21. Vagy valamennyi. Mert nem ilyen csak 10, mert az nem lenne túl jó. Fekete gyapjú. De fekete gyapjú. Hol vagyok én? Van térképem? De azt itt csak az Xbox-os változatban van. Térkép. Kicsit creepy, hogy itt sétálok. És itt mi volt az? Ja, fekete nyuszi. Itt nem látszik, hogy az a... Miért néz ez így? Habányában egy erről még nem megyünk be. Még megyek világot járni. Úgy azért nyers húst eszek, mert az jó. Na végre. Tudtam, hogy átsétálok egyszer ide. Ugye az a rossz, hogy nincs látótávolság, nagyon messzire nem látok. Mert nagyon laggolná. Csak mesteremcében, ha valaki nem ismerni, az ugyanúgy egy Minecraft, de szerintem nincs olyan, aki nem ismeri. Abban, ha felhúzom szerveren teljes látószögre, ha ezt itt felhúzom 30 valahányra, aztán ha fel lehet utáni, húzzuk le 2, 3, 7, 8, jó. 8 az még jó. Vagy nem. Na már jó. Még az
Pacit azt hogy kell? Amilyen nincs nyerget lehet csinálni? Na, szép. Ugye erre a helyre akartam eljönni, mert tudtam, hogy van egy ilyen hely. Vagy gondoltam. És amúgy naponta csak egy videó lesz, azért mert... Hát nem is tudom miért. Mert... Mit? Mert úgy jó nekem. Nem tudom, hogy nektek úgy jó lenne, de... Úgy 1.12-ben vagyok. Tegnap még 1.11.2-ben volt. Elvileg itt még bányákban annyira nem megyek be. Mert még azért megbírnak. Azért még nem vagyunk legyőzhetetlenek. Lovat meg kéne szelidíteni, és valahogy azt csinálni kéne lasszút, vagy hogy hívják. Várja. Nem, akkor akkor XZ-ben vagyunk, 1.11, vagy 1.11.2-ben vagyunk, nem 1.12-ben. Nem. Húha. Remélem nem egy bányába fog ez engem beásatni. Az bacsi. Szevasz, bazi. Szevasz. Szevasz. Csapj úgy csak fel nekem. Viszont semmire se jó, ágyam meg. Szene, az nem kell, csak fákját kell csinálni. Várj. ...48 jó lesz az. Úgyis kijön egy 40 most. 56, akkor már van 64. Így. Most tedd le! Aludj! De beszartam. Hittem már ennyi K.O. Máté. Jönnek a szörnyek, azt megzabálják a seggem. Most ennyi, hú, de örülök, hogy nem jöttek még a szörnyek, mert én félek ezektől. Nagyon félek. Hát lehet, hogy beszari vagyok, de... Hát nem szeretem a szörnyeket itt még ebben a játékban. Ijesztőek. Meg csak így az arcodba ugranak, az így rossz, meg a creeper, az meghalsz a... Seggem robbant. Seggedbe robbant egy TNT. Erdőtűz lesz ebből. Nincs üzem. Mindegy. Kezem van. Idégett itt. Borgó, borgó. Nem tudom mire jó. Ennyi. Aztán még most ilyenkor világít ez is. Ha már a félvilágot bejártam, akkor úgy cukornád vagy nincs? Van! Nincs cukornád. Nem is tudom, a cukornád az miért is jó? Vagy hogy hívják?
húsokat. Ebből 2 van is. Amúgy a Steve az mindent megbír enni szerintem, ha mi ehet. Ó, ezt kirakta le. Ha rakni akarok valami blokkot, akkor inkább szedjük csak ki a fákért onnan. Vagy visszarakom. Hegyek. Ez az. Mi volt ez? Víz közelében. Ja. Tettem 2-t. Hol? Így van. Meg 2. War. Amúgy a perspa point az csalás? Az nagy csalás? Na. Én itt kiütöm a füveket. Mik ezek? És elkezdem építeni. A house-t. Ez egy super house. Kezdjük. Úgy is tudom, hogy én vagyok Bear Grylls, hogy kell mondani a nevét. Mindegy. Remélem elég lesz. Jó. Egy, és még egy, és még egy. Na, bele. Összekötöm. Nem így. Vagy ne, itt lesz a... Várja. Megjelen. Itt lesz a bejárta. Itt. Itt lesz az ablak. Így. Szerintetek egy emeletes legyen, vagy 2? 2. Vagy úgy lesz 2 emeletes, hogy nem rendes 2 emeletes, csak ilyen. Nincs 2 emeletes, csak úgy, hogy a föld alatt lesz a farm. Vagy a... Remélem nem összestem. Húzunk vissza. Jupp, elolvastam. A szép az majd csak egy kutya bejárat. Kérlek, hogy legyen a végére kész, hogy ne bírjanak szörnyek bejönni. Miért nem a vége? Az jó lesz.
is jó. Kiessünk. Elrontottam. Így. Van egy bárányunk, az baj. Már nincs. Őt is elvesztettük. Kész, ez már szörnymentes lesz. Rakjuk le a két kemencét. Nyomjuk egymás mellé. Na már bomlanak a fák le. Tudom, én nem bírok sprintelni. Összegyük csak fel, miket dob a fa. Jó sok fát akarok növeszteni. Ide a környékre, mert ez egy tisztásnak mondható. Mert is lebomlott a fa. Almát azt mindig dob, ugye? A rózsa. Szerintem szopart, hogy megkerül, hogy itt voltam már csak. Itt te megkerülőt. Nem tudom, mert az ott egy domb. Ó, a tűz már ott eljött. Ott van, ott a kovácsos, el akart tőlem bújni. Kikap. Valami jó. Na, egy gyémánt. Az. Egy olyan. Na, van már diánk. Egy diával csak ilyen magnót tudok, vagy mit csinálni, de... Yeah. Van dia. Így hogy hívják a dobot. Mindegy van. Kajáljunk meg ezt az almat, sok almat, hogy egészségesek legyünk, meg minden. Remélem nem Hero Brian nem jön. Várjál. Ez répa? Répa. Jaj. Kiszedem az összes répátokat, csak de legyen termésetek. Hát, ezt otthon eltemetjük a retek. Itt alszunk tűnnek, kutyák vagyunk. Így. Szörnyökmentes itt minden, mert nekem már amúgy legelején ilyen vas utcaim vannak, mert imádom a falukat. És majd mindjárt átmehetünk a mi ez? Obsidian. Na, oda. Ne roncsuk el itt. Na, pont 4 ez. Ugye. 1, 2, 3. Ó, de még 4-et kéne fel. Menni. Dobjuk ki, droppoljuk. Na. Minden esetre is van diák. Nem jövök be. Nem megyek be. Úgyse tudsz kijönni. Hitvány. Sokkal otthon látom. Hello, motherfucker. Sokkal a creepy. Creeper. Te. Nincs valami. Eltűnt. Ah! Jön! Ugrálj!
Gyorsan! Menedék! Basz meg! Erők, elkapjuk, aki jön. Van ágyam. Jama. Van ágyam. Én nem félek használni, basszus. Ágyam is van. Kecske. Kecske az jó. Ez nagyon szó. Mert az ott megint egy bárány? Vagy az ló? Úgy utálom a fekete szintet. Azt se tudom, mik azok. Nem látom. Van búzájtok? Azzal kell azt szemszedni. Réparetek magyarul. Ja, retek mag, ugye? Céklamag akkor, vagy mi ez? Lerakom a céklamagokat, mert céklát azt mindenki szereti. Majdnem mindenki. Hát a zene az jó. Hopp, hopp. Oda is, amit még kiütöttem, az ott van. Maradt. Oké, mindegy. Mert ugye vizem az nincs, amit így kibírok szedni. Nincs ilyen bögrén, vagy mi. Remélem, hogy ez már így elég. És pont egy maradt, az pedig van hely. Szegény kis árva, ott egy magába. Csúcsú. Most esnék bele mi. Ez lesz a kuka. Jó? A homok azt kell, ki kell égetnem. Ugye a homokból lesz valami, nem? Vagy én vagyok hülye, vagy nem tudom. Nem, ez magasabb fog, mint az eddigi, hogy csak nem 5-öt fog adni. Nem, ez már nem. 4, és ez 6-ot fog adni, mi? 7-et. Hát bomlik. 6-ot. Jó mondom. Ez az egyáltalán van. Na, az 24, ez jó. Hopp, kinőtt a fa? Nem nőtt ki sajnos. Nem látom, ha törzsed. De jó nekem. Nem, ugye ez elején elég jól tartunk, már van diánk. Egy darab. Nem lehet annyira semmit csinálni, de megoldom majd, nyugi. Ez már 10, ez már 64-nek kell majd lennie, ha még várj. Bombolódj! Szétverem addig. Alma. Fent a fán. Piros alma. Már bomlik, azt látod. Squid. Homok tempó. Nincs sehol. Haha. Úgyhogy mert alattam elbomlani. Oh. Egy fa! Vagy ez, hogy hívják? Egy csemege! Nem, de csemege a borka, az is pici. Aztán. Lehet. Hú, de imádtam a Minecraftokat, amúgy az Xboxon, hogy kiírt, hogy mi kell hozzá. Nekem fogalmam sincs. Már sajnos azt sem tudom, hogy kell kenyeret csinálni, szóval. Ja. Gyorsan. Hopp. Pindur-pandúrok.
Az egy mese. Úgy mondom. Miért tudom? Kettőt. Egyet hízélek, és a másik is mondjuk. Úgy. Mindegy. Remélem van még egy falu, hogy örüljek. Úgy, de ügyes vagyok, hogy pont erre jöttem, és ez kis blokkol ez alacsonyan, mert ugye ásóval le lehet kaszálni. Tessék, én tudtam. Hopp, szia. Van valakinél valami? Ja, ezekkel nem is lehet, mert ők köcsögök. A barkás csávót nem láttátok valahol? Itt van. Na, mit ott? 18 élt egy smaragd. Hát az jó. De 29 papír. Rúk! Oh. A seggem. Seggemnál van, térdemnál van. Nem is így van. Hát az most nekem nem szükséges volt, tényleg, mert még nem, csak így lerakok valahol. Vagy lesz egy szuper bázisom, csak még nem most. Spam point az ugye csalás. Ugye? Mit azt hiszem, bírok csalni. Bocsánat, hogy ezt megcsinálom, de meg kell néznem. Egy. Jó. Ja, jó, oké. Csalni azt nem tudok, nem is akartam, csak így beírom, hogy biztos. Aztán visszaváltam, mert nem csináltam semmit. Itt már ugye voltam, minden lootoltam a diát. Hopp, hopp. De jó lett volna, ha 2 díja lenne benne. Nem bírok érendesen. Térdem lábam, térdem talpam lábam. Jéééé. Azt a külön, ha 2 lett volna benne, vagy 3. 3 az még jobb lett volna. Mert ugye már izém, csak én is van, csak sisakom nincs. Csak sima bőr, amit ugyanúgy azt én készítettem. Nem mint a vaskocsokat, mert a vasam az még nem is volt az ötletembe terveztem, hogy vasat. Hát bárát! Ilyen blokkoló. Mindegy. Ez itt egy báj. Várjatok, bemerülök ebbe, hogy hátra. Van most már az ilyen kis tavakban, vagy ezek. Folyók. Folyók azok nem lehetnek, mert nem folyik, nem is tenger, nem is óceán. A tenger amúgy ez folyó? Gondolom. Bocsánat, mit csinálom, csak megnézem, hogy szerintem akkor sziasztok! A következő részben találkozunk.